Hello. Tudjuk megkérni, hogy a víz lapokon átmegy a szilárd állapotból folyékonyba. Megfad. Biztos, hogy így van. Vegyünk egy apparatőr jéggel teli edényt, és szórjunk bele jó sok sót. Keverjük meg. Majd helyezzünk bele egy poharat. És öntsünk bele desztillált vizet. A pohárban a víz le fog hűlni. Ezt a folyamatot követjük majd a hőmérővel. A víz hőmérséklete most 12 fok. És most 6 perc múltával a víz már eljutott 0 fokig. És a víz még nem fagyott meg. Nézzük meg, hogy meddig fog még csökkenni a hőmérséklete a víznek. Hogyan lehetséges ez? A magyarázat az, hogy a tisztilált vízben csak 10 molekulák vannak, semmi szennyeződés. A jégkristályok kialakulásához szükségük van úgynevezett jégképző magvakra, ezek körül alakulnak a jégkristályok. Ha a jégkristályt dobunk bele a vízbe, akkor az mindjárt meg fog fagyni. Már meg is fagyott.